Kedves bősárkányiak! Ez az idei advent egy nagyon különleges, egy nagyon furcsa időszak. Mi sem mutatja jobban, mint hogy ebben az évben videóüzenetben küldöm karácsonyi üdvözletemet nektek. Ebben az időszakban mindannyian meg vagyunk próbálva. Mindegyünknek megvan a saját nehézsége. Valaki a bezártság miatt szenved. Valakinek megkérdőjeleződött a megélhetése. Valaki egyszerűen csak a kényelmetlen maszkot nem szereti. De vannak, akik a bőrükön tapasztalják ennek a vírusnak a nehézségeit, és sajnos olyanok is sokan vannak, akik elvesztették miatt a szerettüket. Akkor mégis mit tud számunkra adni ez a harmadik adventi gyertya? Reményt és szeretetet. Ugye az öröm vasárnapját ünnepeljük klasszikus módon, és bár úgy tűnik, hogy nincs sok okunk az örömre, mégis mindig van számunkra valami, aminek szívből örülhetünk. Istennek hála, nem vagyunk egyedül. Még hogyha fizikailag nem is tudunk találkozni, a modern technológia ajándékainak köszönhetően most tudlak benneteket köszönteni. Ott tudok lenni otthonaitokban, akár a számítógépen, akár a televízióban. Fel tudjuk egymást hívni telefonon, tudunk egymásnak küldeni üzeneteket. A modern technika minden nehézséggel és gonddal együtt azért megkönnyítheti ebben a helyzetben az életünket. De reményt nem ad. Mi ad számunkra reményt? A karácsony közelette. Mert vajon miért is lett az Isten emberré? Miért akart közénk jönni? Miért akart bennünket felemelni? Azért, hogy az elesetteket megsegítse, hogy a szenvedőket megvigasztalja, a betegeket meggyógyítsa, a halottaknak pedig örök nyugodalmat adjon és örök életet. Az Isten azért vállalta az emberséget, az ember létet, hogy együtt tudjon velünk érezni, hogy megtapasztalja mindazt, amik vagyunk, és amilyenek vagyunk, annak minden szépségével és örömével, de minden nehézségével és fájdalmával is. És azáltal, hogy az Isten ezeket felvállalta, hogy hozzánk hasonlatos módon élt ezen a földön, őszintén mellettünk tud lenni ezekben a nehézségekben is. Bármilyen nehézségben, bármilyen problémában bátran hagyatkozzunk rá, mert ő mindig tud segíteni, és mindig úgy segít, nem ahogyan mi szeretnénk, hanem ahogy ő ezt a legjobbnak látja, és a legjobbat adja nekünk. Lehetséges, hogy az idei advent furcsa, nincsenek forgatagok, nincs adventi vásár, nagyon sok mindenről le kellett mondanunk. De ez a sok lemondás, ez mindig nagyon sok új lehetőséget is teremt. A kényszeredetten összezárt családok most végre tudnak őszintén együtt lenni. Talán jobban meg tudnak nyílni egymás előtt. Talán valóban támasszá tudnak válni egymás számára. A bezártságban jobban megismerhetik egymást, és talán jobban megnyílik egymás előtt a szívük is. Az, hogy most nagyobb csönd vesz bennünket körül, abban is segít bennünket, hogy többet tudjunk foglalkozni a saját bensőnkkel, a saját szívünkkel. Helyre tudjuk hozni régi problémáinkat, meg tudjunk bocsátani régi, sokszor megbocsáthatatlannak hitt bűnöket. Ki tudjunk állni egymás mellett, és meg tudjuk mutatni egymásnak a szeretet cselekedeteit. Hogy őszintében tudjunk egymás mellett állni, hogy ki tudjunk állni a bajba jutottak mellett, hogy meg tudjuk segíteni az időseket, akiket ez az időszak különösen is sújt, hogy ott tudjunk állni azok mellett, akik gyászukban küzdenek. A karácsony közelette, és ez a harmadik adventi gyertya, ez megadja számunkra a reménynek az újabb löketét. Mert mint ahogyan a lila sötét színénél ez a gyertya rózsaszín színével, tónusában sokkal világosabb, reménytelibb, örömtelibb,
és békebelibb. Ugyanúgy legyen ez a vasárnap, egy elindulás, egy nekirugaszkodás a ránk váró, következő, közel másfél hétnek. Hogy ebben a másfél hétben helyre tudjuk magunkat tenni, lelkileg és szellemileg, fel tudjuk magunkat vértezni mindazok iránt a dolgok, azok ellen a dolgok ellen, amelyek, ahogyan az Úr Jézus mondta, nem csak a testet, de a lelket is a pokolba taszíthatják. És így megerősödve, még a nehézségek ellenére is örömmel tudjunk lenni a betlehemi jászol melegénél, ahol az Isten emberré lesz, ahol a világot betöltő fönnség egy csöpnyi gyerekként megjelenik közöttünk, ahol véget érnek a háborúk, ahol véget érnek a csapások, ahol véget érnek a nehézségek, ahol nincsen semmi más, csak öröm és szeretet. Áldott karácsonyt kívánok! A karácsonyfa és a fenyőfa között mi a különbség? Az egyiken valami nő, a másikon meg más nő. Gondolod? Igen. Hogy az egyik nincsen földi szívva. Melyik? Fenyő. Uh-huh. Az olyan karácsonyfa, az egyik a karácsony. Picit a Bogi is van. Földi szívva az egyik. Melyik? Kín nincs földíszítve, de ha... De a karácsonyfa az föl van. Így van. Így van, ki tudja. Mi a különbség velente? Hogy a karácsonyfa fel van díszítve. Így van. A fenyőfa... Fenyőfa meg nincs még, ugye? Mert csak karácsonygott. Mi nálunk még nincs karácsonyfa. Mi senki nősünk. Mikor készül el a karácsonyfa? Mikor esik a hó. Az, hogy a karácsonyfa. Az a... Díszes. A másik meg nem. És hogyha kimegyünk az erdőbe, ott miről tudjuk megkülönböztetni a kettőt? Hogy be? Hogy az egyik dísz. Az erdőben vannak olyanok? Nincs. Hát akkor hogyan van ez? Most hol találunk? Akkor most hol is van? Hol van fenyő, meg hol van karácsonyfa? Hm? Azt mit szokott? Na, hogyan van ez? Jól látod, hogy Bence? Karácsonyfa az csak otthon. Így van. A babbácsinál kint is van. Ja. És mit gondoltok, a Jézuska hol szerzi be ezeket az ajándékokat? Honnan? A boltból! Milyen boltból? Csak ha nincs ott valami, akkor pedig varázsol. Tud varázsolni? Igen, van neki egy varázspálcája. A télapó megcsinálja, becsomagolja, aztán az angyalka meg oda viszi. Télapó megcsinálja neki. Nem a manói. A télapó Manói? Igen, igen. Megcsinálják, odaadják a Jézuskának, ő beviszi, aztán megy. A télapó meg a Jézuska ismerik egymást? Igen. Nem. De. Csak a Manó meg a... Igen. Nem. De. Mindenkit ismer a Mikulás. De minket? És a Jézuska? Ismeri a Jézuska. A Jézuska is mindenkit ismer. Jaj, baba. Mert tudja is, hogy megy. Focizni is tudok, meg azt tudja, hogy mikor jön rám, a dűzot is szeretem. Hogy jönnek a miakörben, a boltba, és megveszi mindig, előbb aztán
megbeszéli anyukájával, és gyorsan megveszi mindenkinek, akik oda mennek hozzá, megmondják, hogy mit szeretnék. Ó, de hát ez láthatatlan. Nem láttak Bugi a Jézuskát, nem szüntvál nekem? Mi? Hát, hogy nem látja a Jézuskát, láthatatlan. És amúgy is én... Füzet? És amúgy is én... És amúgy is én... Amúgy is én már láttam a Jézus, én amúgy is tudom, mikor jött a Jézus a karácsonyi fához. Mit gondoltok, hogy nyáron mit csinál a télapó és a Jézuska? Akkor bemegy a jó melegre. Vagy hidegre. És amikor meleg van, akkor... Ó! Oh! És amikor... Meleg van, akkor levetkezik, és fürdik el. A velencébe így a megoldalom kutyája. Ajándékokat készít. Ez nagyon jó ötlet. Utána alszik egyet, föl kell, aztán beleül a trónjába. És mit csinálott egész éven át a trónjába? Üldögél, és szoros szolgáinak, ha valamit kér. Vannak a Jézuskának szolgái? Vagy inkább segítői? No. Segítői vannak még szolgálni. És csak a gyerekeket figyeli a Jézuska? No. Nem, a szüleit is. Meg a nagymamákat, meg a nagypapákat. És a görögöknek mi? A déli mamát, meg a déli papát. Ha rossz törőségnek, akkor az fogja csinálni, semmit sem. És mit gondoltok, a Jézuska honnan tudja, hogy kinek milyen ajándékot hozzon? Azért, mert megírjuk neki egy papírra. És segít neked valaki abban? Segít neked valaki írni, hogy mit szeretnél? Anyukám rájön, hogy mit kérek karácsonyra. Írunk levelet. Nóra, te is szoktál írni levelet? Én már kiválasztottam, de én már teszkolom. Én azt akarom mondani, hogy anyukám azt mondta, hogy beszélt a Jézuskával, azt mondta meg neki, hogy nem tudom, melyik babát kapjam meg. Igen. Listával. Elmegy anya a Jézuskához, és felhívja a telefonon, és megmondja, hogy mit kérünk. Gergői! És akkor hello, nem tűnt fel neked, hogy a Jézuska nem használ a telefon? Én betűnkhez szóltam, Csabika meg nem annyira. Csabika meg lerajzolja? Nem, ő nem tud rajzolni, csak én tudom. Jó, lerajzolom majd egy katizvább neked. Mutrok is. Vannak négy lába van, de annak öt. Na. Egyiken három, másikon is három. Mivel hozza a télapó az ajándékot? Számmal. És ha nincs hó? Akkor autó. Akkor autó. Milyen autó? De hogy? A lovasszekérrel. A szangóval. Meg a bottal. Bottal sétál, meg a szangóval csúsz. Rénszarvas. Ügyes vagy. Én már láttam rénszarvast az állatkertben, meg mókust, ugye Csavi, te is láttad rénszarvast. És amikor nincsen hó, akkor mivel tud jönni a télapó? Autóval. Szennyel. Repülővel is. Igen. Hát valahol Budapest repülővel ment. Nem, hogyha nincs. Mert nem volt hó. Már nem. Meg ide is repülővel jött, mert itt sincs hó. Hozzád le a repülővel, ha ide repülővel jött. Repülőtérre. Uh-huh. Aztán a rendszervasok futottak, aztán maga vitték. És mit gondoltok, csak az ajándékokkal lehet örömöt szerezni? Ha nem, Zolika? Szeretettel is. Nagyon ügyes vagy. Családon! Barátság! Vagy azzal, hogyha valaki szegény, és akkor neki valamit. Nem tudom. Gergő, neked is van ötleted? Van.
Rád meg a sapkádat, hát ha eszedbe jut valami. Lehet. Na, rád már, gyerünk, rád! Így rád! Ne jobban mondja! Boldog karácsony! Boldog karácsony! Valakit várunk, hogy szent kegyelmével a bűntől szabaduljunk. Örömmel és hittel várjuk segítséged, Urunk Jézusunk, így köszöntünk téged. Advent harmadik vasárnapja az öröm napja. Az öröm forrása nem más, mint az, hogy az Úr közel van hozzánk. Az Úr közelségének öröme bizalmat, szívbéli békét és derült áraszt. Ezért gyújtjuk ma meg a rózsaszín gyertyát, jelezve, hogy a bánat lila árnyékában a derű világosabb színe is helyet kap. Nem elég azonban csak a külsőt megváltoztatni, a belső változása fontosabb. Bennünk kell az igazi örömnek megjelennie, ez kell, hogy eltöltse szívünket. Szívünkben ott van a vágyakozás, hogy közeledjünk hozzá, bennünk kell a békesség utáni sóvágás. Ezért tölts el bennünket reménységgel, hogy tudjuk, utat készít nekünk. El akarja venni bűneinket, ezért küld valakit, aki a mi bűneinkért áldozza fel magát, akinek sebeivel meggyógyulhatunk. Kérjük, hogy indítsa szívünket mély bűnbánatra, buzdítson bennünket boldog készülődésre, örvendező várakozásra, hogy az üdvözítő születésének napját tiszta lélekkel ünnepelhessük. Egyszer ott állni az istálló felett, ahol a gyermek megszületett.
de a föld nagyobb. A gyerek a jászban mégis megold a kívásárát, és a sok-sok másik csillagok között a kis csillagot is meglátta. Ezután a következő történt. A kis fehér pont lassan kezdett kiválni a tejútból, és süllyedt mélyebbre, egyre mélyebbre. Ahogy egyre ereszkedett, úgy lett mindig nagyobb és nagyobb. Már olyan nagy lett, mint egy kéz, öt sárga, csóvaszerű nyúlványul. Úgy nézett ki, mint egy igazi csillag. Szép csendben leereszkedett egészen az istállóig. Oda csücsült a jászol szélére, de kissé ilyetnek látszott. Mária, aki éppen aludt, csodálkozott, egyszerre mégis milyen világos lett. Karácsony van, kívánhatsz valamit. Tudom, hogy van egy nagy kívánságod. A kis csillag látta a gyermek arcát, amint éppen rámosolygott. Egyet szeretnék csak, hadd maradjak itt a közeledben, ahol téged láthatlak. Mindig mellett szeretnék lenni. Maradhatok? Igen, de csak úgy maradhatsz velem, ha elmész el az emberekhez, akik itt laknak a földön, és elmondod nekik, hogy láttál engem. Az emberek nem fogják megérteni az én nyelvemet, és nem fognak hinni nekem. És hogyan jutok el hozzájuk? Mind a házban vannak. Olyan hideg van. Épp azért, mert hideg van. Neked kell oda menni, és felmelegítened őket. Az ajtó? Én magam fogom azokat kinyitni. Én is ott leszek azoknál az embereknél, akikhez te elmész. Kis csillag hallgatott. Még kisebbnek érezte magát, mint korábban. A gyermek látta, hogy a csillag szomorú rámosolygott. Ha rászánod magad, ajándékozok neked valamit. Mint hogy öt csillagával van, öt dologgal ajándékozok meg téged. Ahová elnéz, ott mindig világos lesz. Az emberek meg fogják érteni a beszédedet. Meg tudod majd érinteni a szívüket. A szomorúak fel tudod majd virítani, s végül a békétleneket ki tudod emészteni. Megpróbálom. Az istálló fölötti kis csillag továbbra apró és fénytelen maradt. Látszódóan vándorolt a föld fölött. Mit viszont magával egy titkot, amiről a többi csillag semmit sem sejtett. Rámosolygott a gyermek, sőt küldte útnak. Hitet adott neki, hogy miért alig tudta felfogni. Épp, hogy elindult egy hullám hozzá, egy öleg asszó talált ott a lakra a könyökölve. Alig vett észre, olyan sötét volt a házban. Jó estét! Sötét van itt nálam. Bejöhetek? Nálam mindig sötét van, még akkor is, ha fénygyújtok. Vak vagyok, de körülbelül akárki is vagy. Köszönöm. S amint ott ültek, a csillag elmesélte hosszú útját az égből, és azt, amit lemben átnézett. Olyan szépen mesélt, hogy az asszony azt mondta. Mintha én is látnám a gyermeket a jászolban. De hát én vak vagyok, és a gyermek is messze van. Ha nálam maradsz, világosabb lesz. Maradj nálam, akkor nem leszek egyedül. Te már soha többé nem leszel egyedül. A gyermek fénye most már mindig nálad marad. De milyen különös is ez a fény. Csak akkor tudod megtartani, ha tovább ajándékozod. Értem. Miután elbúcsúztak, az asszony bezárt a kunyója ajtaját, s elindult a mezőkön keresztül. Úgy ment, mint bárki, aki lát. Az úton előtte ott volt a fény. A fény, amit a világtalanok is látnak. A kis csillag boldog volt, még sok ajándékot kellett szétosztania, és a karácsonyosnak sem volt még vége, de nem ért a dolga végére. Még ma is ott vándorol a föld fölött, esténként a csillagos égen meg tudom neked mutatni, hogy hol volt, de hogy ma hol van, azt nem tudom. Azt viszont tudom, hogy azokhoz minden megy, akik kívánnak valamit. Az asszony azt kívánta, hogy csak annyira lásson, hogy útra tudjon kelni. De maga a kis csillag is, ma is még csupán egy kis fehér pont lenne az égen, ha nem lett volna egy nagy-nagy kívánság. Yeah.
mese, fénykorzik gyémánt szekere. Minden csillag egy kereke, ezer egy angyal száll vele. Jöjj, emberek, jöjjön az ég! Isten szekerén a mese. Karácsony készül emberek, szépek és tiszták legyetek. Súroljátok föl lelketek, csillogtassátok kedvetek, legyetek újra gyermekek, hogy emberek legyetek. Vigyázzatok, ez a mese, de nem is egészen mese. Belőle az Isten szeme, tekint a földre lefele. Vigyázzatok hát emberek, titeket keres a szeme. Olyan jó néha angyalt lesni, s angyalt lesve csillagok közt, Isten szekerét megkeresni. Ünneplőben elébe menni, mesék tavában megfeledni, s mesék tavában mélyen, mélyen ezt a világot elfeledni. Minden csillag egy kereke, ezer egy angyal száll vele. Az Isten maga száll vele, és csillagtükröt nyújt felénk, mesetükröt a kezde. Tagadjátok, restellitek, elfordulnak fejeitek, megvakulnak szemeitek, szépségteket, jóságtokat nem érzitek, nem hiszitek? Csillaggyertya fénye mellett Isten elé nem viszitek? Akkor bizony rútak vagytok, szegények és vakok vagytok, ha szépek lenni nem akartok. De még így is, szegényen is, rútan vakon, mégis Isten gyermekei vagytok. Látok süti fényes szemét, elindítja fényszekerét, jó emberek játékszerét. Milyen kár, hogy áldó kezét nem érzitek, nem nézitek, s nem hiszitek már a mesét. Az angyal énekel, tekints az égre fel, napvilágos lett az ég, meghasadt az ég, mézet ont az ég, mézet ont az ég. Az angyal csörgődiót, magyarót, s mindenféle földiót. Anyánk énekli a csendes ég, s az egész táj hófehér. Hófehér, mert hull a hó, s szán sikik az úton, ami csoda jó. Csengő zendül a lovak nyakán, s a kerten át egy angyal száll. Hol vagytok régi karácsonyok? Hol vagytok roráték? Éjféli misék, csikorgó hajnalok. Hová tűnt életünk, s miért? Anyánk, apánk már rég messze jár, Lucabúzánban lobban a gyertyalánk. Hát összebújunk mi, a család. Mert minden család szent család, s ha béke van és szeretet, ami át meg átjár, mint a szél a fákat, s átöleli a szíveket. Békességet, boldog karácsony mindenkinek! Gyarmati Irén, jöjj el karácsony! Hordozlak magamban egész évben, sokszor rád gondoltam nyári éjben. Eszembe jutottál reggel, délben, álmomban, ébren, nyárban és télben. Néztelek kitágult gyermek szemmel, hallgattam, mit üzensz figyelemmel. Siettem hozzád, mint kicsi diák, ahányszor jöttél, szebb lett a világ. Vártalak később, hogy felnőtt lettem, s az ajándékot már magam vettem. Kicsinek, nagynak, ifjúnak vénnek, szívemből tisztán szárnyalt az ének. Vártalak még ma is, karácsony drága, apró gyermekként a szemem tárva. Szívemből ma is szárnyal az ének, tisztán ragyogsz, elmúljanak az évek. Szívemben voltál, szülesnek mára, minden embernek karácsonyára. S maradj velem, míg múlnak az évek, jöjj el karácsony, úgy várlak, kérlek. Adjende, és karácsony ének. Tegnap harangoztak, holnap harangoznak. Holnap után az angyalok gyémánt havat hoznak. Szeretném az Istent nagyosan dicsérni, de én még kicsi vagyok, csak most kezdtem élni. Isten dicséretére mégiscsak kiállok, s boldogok a pásztorok s a három királyok. Én is mennék, énekelni mennék. Nagyok között kis Jézusért minden szépet tennék. Új csizmámos árban százszor bepiszkolnám, csak hogy az Úrnak szerelmemet szépen igazolnám.
égi fényesség, hiszen ő lesz boldogságunk, kire rég várt föld és ég. Az ősi jóslat beteljesült, miénk a megváltó. Övé az ég és övé a föld, akit ma hirdet angyalszó. Adi Endre, karácsony. Harang csendül, ének zendül, messze zsong a hála ének. Az én kedves kisfalumban, karácsonykor, magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel borul földre imádkozni, az én kedves kisfalumba a messiás boldogságot fogod hozni. A templomba hosszú sorba indulnak el ifjak vének, az én kedves kisfalumban hálát adnak a magasság istenének. Mintha itt len a nagy Isten szent kegyelmes súgna szállna, az én kedves kisfalumban, minden szívben, csak szeretet lakik máma. Bántja a lelkem a nagyváros, de jó volna ünnepelni oda-haza, de jó volna tiszta szívvel, úgy, mint kényelme mászkodni, de jó volna megnyugodni, de jó volna minden, mindent elfeledni. De jó volna játszadozó gyermek lenni, igaz hittal gyermek szívvel, a világgal kibékülni, szeretetben üdvözülni. Ha ez a szép rege igaz hitté válna, ó, de nagy boldogság szállna a világra. Ez a gyarló ember, ember lenne újra, talizmánja lenne a szomorú útra. Golgota nem volna ez a földi élet, egyerő hatnált a nagy mindenséget. Nem volna más vallás, nem volna csak ennyi. Imádni az Istent és egymást szeretni. Karácsonyi rege, ha valóra válna, igazi boldogság szállna a világra. Ünnepek, ünnepek, karácsony éjjel, a föld minden gyermeke vár.
Lassacskán nehezen, mert lesántult paripája, s patkó is kéne rája. Patkó hófehér kalácsból, s szögbeléje sült kolbászból. Matán a béke ünnepelne, a messiásnak volna napja. Ma mennyi kéne a földnek válni, hogy megváltóját béfogadja. Dicsértessék a Jézus Krisztus! Jó estét kívánok! Meg ne ijedjenek! Itt ez a kis kompánia! Semmit ne féljenek! Jönnénk milyen kis hajlékba, azon kéréssel! Té szabad eljönni, ilyen Betlehemmel! Szabad bizony! Csak gyertek! Hát! Az öreget! Húhat! Öreg! Éplelem az ajtó kilincsét! Hát a sarka felé, öreg, hát mi is ott jöttünk be. Várj le, szeretsen fele. A sarka felé, öreg. Jöjjön be kád, jó tűz van ideben. Hideg már a pitvar, ide regni benne. Híja, megvan. A palta hagyja a vállatokat. Ti ideben esztek, istok, dorbézoltok. Az öreg szakállára meg nem is gondoltok. Hány az óra, öreg? Három feltajződve! Feküdjünk ődre! Feküdjünk, öreg! Juhászim! Pajtásim! De elaludtatok! Mind úgy alszik, mint egy összeesett duda. Ha mondjuk ilyen hideg télen, nem is csoda. De szép ma az éjszaka. Kis csillag, amit száll, rozzadt pajtánál megáll. Hallja, öreg! Hallja, Jani! Itt az idő most váltani! Hajnal van, vagy mi a kánya? Sötétség, világosság az éjszakában! De be vagy szózva, ezt látom! A nyugodt álmom. Özni támad kedved, Erik! Engem kimélj meg, hanem ahogy most elnézem, tényleg fény támadt az égen. Aj, sokat ivott este kelmed, te meg öcskés korán kezded. Nem látok én fényt itt semmit,
csak a holdat, az is ásít. Ugyan öreg, hova válul? Hát mondjuk, elég sötét van a tátul. De ott, a domb tetejében, valaki áll, erős fényben. Végre, hogy észrevettetek, minthát talpra serkenjetek. Küldetésetek van mostan, megváltó vár a városban. Bavarva egy kisvárkosba, vajkosba, kisvárosba, a városban. Igen, igen, Betlehemben. Olyan messze, Debrecenben. Debrecenben, Betlehemben. Istállóban, Kisjászolban. Építóban, Palotában. Ugyan öreg, szegény egy kis Debr. Istállóban született meg. Ha induljunk a kis Debr dicséretével. Pászorok, pászorok örvendezve, sietnek Jézushoz Betlehembe, köszöntést mondanak a kis Debrnek, kiváltságot hozott az embernek. Kicsi Jézus, úgy siettünk, hogy lássuk, amit alig hittünk. Sokan vártak már téged, de vajon hinni fognak néked? Ég és föld együtt énekel ma, te neked, világ megváltója. Angyalok és emberek, fiatal és öreg, ég és föld, angyalok, emberek. Betlehem, eljött dicsőséged. Pásztorok, híven imádjátok, ez éjjel kegyelem szállt rátok. Láthatja két szemetek, kiért a világeted. Pásztorok, kegyelem szállt rátok. Mielőtt elmennénk, elő a sok ajándék. Elhoztam néki, kulacsom. Rád a kincsem, nekiadom. Tehát csak nem bort vagy pálinkát a kis Debrnek? Ne, nem. Mézzel van csordultig. Érezze, sokan Hát te öreg, mit rejtegetsz? Ajándékban mit tervezgetsz? Szép ruja, kis darab. A kis Debrnek nagy kincs marad. Elhoztam hát, hogy átadnám benne 1000 kedvenc nóta. Kis pásztor, könnyes a szemed. Ajándékod vaj mi lehet? Drága kis Jézus, még csak takarod sincsen. Én nagy szeretettel adom ajándékul néked, megkopott pásztor szűröm. Nélküle az éjszakát én majd így is tűröm. Bár mindenki ilyen lenne, mint a pásztorok ma este. Figyelmesek, lemondók, jó szívűek és áldozatkészek. Jézustól a föld szebb lenne, béke az ember szívekbe. Higgyük hát, hogy a gonoszság eltűnik egy szikra alatt, ha szeretet lép helyébe, szelítség és jó akarat. De ehhez ám meg kell térni, Isten útjára kell lépni. Köszönjük, fiaim, mindnyájan ti néktek, kik a Szent Kisdednek tiszteletet tesztek. Szívből kívánom, boldogok legyetek, és a dicsőségből ti is részesüljetek. Erre pajtás, fogd az ajtót, kezedben a kilincs tartót. Mi itt tovább nem maradunk, a szomszédba masírozunk. Hisz itt toporognak, még tarra is fogadnak. Jó éjszakát kívánunk, íme a három királyok.
mert siettünk. Kis juhocska, mondta biztos, itt lakik a Jézus Krisztus. Földi gondot. Vidámság mosolya csillog a szemünkben, nevető angyal.
angyalok szállnak a szívünkbe. Ma minden kicsi háza, Jézuska háza, szíve örömének tündöklött anyája. Sehol szomorúság, ránk hulló árnyéka, itt is, ott is csak fény, angyalok játéka. Kedves tiszta ünnep, ragyogó karácsony, nincs is nálottán szebb ezen a világon. Te vagy az az egy nap a küzdelmes évben, mikor csak szeretünk a fenyők tövében. Mintha az a sok fa egyetlen fa volna, s az egész világot betakarná a lombja. S mintha az a sok szív minden nagy szív volna, egymásra hajolva mind együtt dobogna. Legyen ma templom minden ember szíve, melyben a lélek szárnyat bontogat. Karácsony édes ünnepén legyen imádság minden gondolat. Legyen ma templom minden ember szíve, s legyen a templom tiszta, szentfehér. Karácsony édes ünnepén Istennek tetsző legyen a kenyér. Szálljon szívünkbe áldott akarat, ezt kösse egybe mind a kezeket. Karácsony édes ünnepén te légy vendégünk, jóság, szeretet, akinek könnyet osztogat az élet, és kína napja, kína az éjjele, karácsony édes ünnepén, ne fuss előle, ó, beszélj vele. Testét takard be, s ennyi sok sebét, ó, lásd meg, tudd meg, testvér ő veled. Karácsony édes ünnepén, a szíved szépül, őt ha öled. Az ember szívek örökélő őre, tegye ma össze mind a kezeket. Karácsony édes ünnepén, marad vendégünk jóság, szeretet. Megszólal sok apró csengő, érces hangjuk lágyan zengő. Azt zenélik minden ágon, karácsony van a világon. Szent karácsony éjjelén, táncot jár a gyertyafény, meghittség és szeretet, mellengeti szívedet. Most a szél és karácsony éjjelén, nekünk szól a csengő, hallgasd hát és kérlek ne félj, újra ég a gyertyafény. Sugározzék égre, földre. Karácsony este van, csend, nyugalom, béke, szeretet költözött az ember szívedbe. Angyalok az égen glóriát zengenek, a földön élők
volt így, ezért elmesélem, hogyan is volt akkor, milyen is volt régen. Milyen volt az első karácsony éjjele, mikor megszületett Jézus Betlehemben. Hosszú az út, elfáradtam, és hideg az éjjel. Keressünk szállást magunknak, nézzünk kicsit széjjel. Hol készítsek szent fiamnak puha, meleg ágyat? Vagy talán az emberek között szállást nem találhat? Van egy barlang nem is messze, itt a város mellett, magunk fajta szegény ember, ott is megpihenhet. Menjünk, József! Jó lesz nekünk az istálló melege. Fáradtan, vágyattan elindulnak, szemük a sötétben hajlék után futat. Jaj, nehéz dolguk lesz, mert itt, a pusztában nem laknak emberek, nincsenek itt házak. Azaz mégis laknak puszta pásztornépek, napi munkájukból hazaért most térnek. Éjszaka ágya, száll a világra, pusztázunk, félbe vigyázunk, virrasztunk az éjszakában a szintnyájunk, csillagnéző nagy magányban várunk, várunk. Éjszaka szállt a mezőkre, dőljünk le már pillanatóra. Okos beszéd, annyit jártunk, majd letöljük már a lábunk. Jó, hogy este van már, olyan fáradt vagyok, lefekszem, no, én is csak hát, adjon Isten jó éjszakát. Az imádság után szépen lepihennek, békésen alszanak a pásztor emberek. Szerte a pusztában csend van, pihen minden. A szellő sem suttog, a szél sem zizzen. Nem hallik semmi lesz, kint a sötét éjben. Halványon pislákol pásztor kutatóan. Régen történt, nagyon régen, távol tőlünk más vidéken. Néhány pásztor nyája törzött ki a sötét éjjel réten. Mikor egyszer nagy fényesség ragyogta be azt az estét, s angyal hadszállt alá a rétre. Nézték a pásztorok félve, megrettenve, megidézve. Látjátok azt a fényességet ott távolban? Mi lehet az? Nézzük meg! Pásztorok, halljátok! Ki az? Mi az? Uram, ne hagyd! Angyalok! Mennyből az angyal Yeah.
fejemben, nem bársonyban, csak egy szalmás kis jászolban. Fényét rá szép csillag szórja, énekünk az altatója. Ő az ég és föld királya, siessetek, mint hozzája. Menjünk, menjünk! De hát mit vigyünk kis Jézusnak? Viszek neki puha vánkost. Én meg sajtot, vajat, tejet, örömömet adom vele. Drága ajándék helyett, vigyük el a szívünket és a lelkünket. Most, hogy itt a boldog óra, öröm hírre, angyal szóra, a pásztorok útra kelnek, s Betlehembe elsietnek. Pásztorok, keljünk fel, hamar induljunk el, Betlehem városába, rongyos istálocskába, siessünk, s megkéssünk, hogy még ezzel éjjel oda éressünk. Mi úrunknál tiszteletet tehessünk. Betlehemi istálóban szalmán fekszik ághelyett szenderegett kisgyermek. Fójájával betakarja, énekével elringatja édesanyja, Mária. Tente, baba, tente, itt van már az este, köszöngetnek szépen, csillagok az égen. Szememben a könny a fátyol, kicsi fiam, biztos fázol. Nincsen bölcső, nem egy gyászol. Szememen a könny a fátyol. Kisgyermekem, drága kincsem, nekem, s a világnak minden. Csak tudjuk majd felnevelni, jó szót adni, s enni, inni. Ne kesereg, József, nézd, milyen édesen pihen. Ebben az istálóban béke, melegség, boldogság van. Én mégis szomorú vagyok egy kicsit, a világ megváltójának nem jutott más hely, csak egy istálló, az ágya szalma, meg széna. A jámbor állatok szépen körbeállnak ott, szelíd szemütelnek, leállnak rá meleged, néma juhok nézegetik, párájukkal melengetik. Most valaki halkan kopog, megérkeznek a pásztorok. Kis Jézuska, égi gyermek, a pásztorok köszöntenek. Tuhát, sajtot, vajat hoztunk, vedd szívesen ajándékunk. Szívünket is ráadásnak elhoztuk a Jézuskának. Köszönjük kedves ajándékotokat, jó pásztorok! Eközben napkelet felől három király, Gáspár, Menyhér, Boldzsár, valamilyen jelre vár. Merre menjünk? Hol keressük? A helyet el ne tévesszük. Megtaláljuk, megcsodáljuk. Térdre borulva imádjuk. Csillag ragyog, égi réten, az legyen az én vezérem. Hol a csillag majd megáll, szívem nyugalmat talál. Csillag fénye messze fenn, mutasd, hol van Betlehem. Földön égen mindenek, dicsérjék a kisdedet. Nézzétek a csillagok, szépen ragyog. Megtalálja házát,
istálló, királyhoz ez a hely semmiképp sem való. És az istállóban egy kisgyermek van csak, édesanyja karjából ringol. Igaz, kisgyermek csak, de hiszen tudom, nem hiába jöttünk hosszú, nehéz út. Megtaláltuk végre, aki után vágytunk, ez a kicsi gyermek, a mi nagy királyunk. Hirtelen kopogtatnak, a királyok már itt vannak. Kik vagytok? Mit kerestek itt? Messze napkeletről jöttünk, fényes csillagot követtünk. Fényes csillag azt mutatta, megszülettél kis Jézuska. Gáspár, Menhér, Boldizsár, ím előtted áll. Fejet hajtunk, letérdelünk, kicsi Jézust ünnepelünk. Fogadd el az ajándékunk, benne van a jó szándékunk. Hoztunk aranyag tömét, mirhát, kérve kérünk, hogy ne sírjál. Ajándéktól kedves, drága, szent fiacskám meghálálja. Kicsi szemét föl is nyitja, mosolyog már a Jézuska. A jászolt mind körbeveszik, kis Jézuskát ünnepelik. Csillag ragyog égi réten, s a jászolban fekszik szépen. Rongypójával betakarva az újszülött kis Jézuska. Szóljon a
karácsony, jön lassacskán nehezen, mellesen túrt a paripája, és Patkó is kéne rája. Patkó hófehér kalácsból, szegve lévő sült kolbászból. És meg kéne őt itatni egy veder jó régi borral, orral át tartva a karácsony. Itt vagyok, üdvözöljük hát nagyon! Fényességből Mennyországból szálljatok le, angyalok, zöld leveles, arandiós karácsonyfát hozzatok. Karácsonyfát ragyogó, zörgő-bőrgő magyarot, ezüstjel könyvbarikát, sejem szőrű paripát. Fényességből Mennyországból szálljatok le, angyalok, kisfiúknak, kislányoknak egyet könyvet hozzatok. Hadd kiássák, jaj de szép, legyen benne meseképp, hazájunk imádság, magyar érzés szabadság. Fényességből Mennyországból szálljatok le, angyalok, a didergő szegényeknek meleg ruhát hozzatok, nagy kabátot, nagy kendőt, vastag talpú cipellőt, tüzelőfát, angyalok, azt is hozzatok. Édesanyám, megtanít-e kukorica csuhéból babát készíteni? Megbízom, csak először ruhácskát varrom meg, hogy Szent Karácsony estéjén szép ruhácskába mehess az éjféli misére. Édesanyám, én is elmehetek? Hogyha jó leszel, édesapád biztos elvisz. Gyere lányom, hozzunk szénát, azt az asztal alá nyitjük, és amíg megesszük a karácsonyi vacsorát, a széna megszenterődik, és azt még este megetessük az állatokkal, hogy egész esztendőben egészségesek legyenek. Jézus, te is lettél, milyen fiú lehettél, verekedni szerettél, hát most Dani, vagy jobb voltál minden földi gyermekként. Ágy zöld egrest ettél-e, egészséged vesztél-e, fáról sokszor ettél-e, két foltokkal ragva. Hányszor éltél haza estére, panasz is volt néha rád, ne szomorítson a vágy, ha elszakadt a ruhád, vagy valamit összetörtél, kiporolt-e jó anyád. Ha csillog a karácsonyfa, gondolj arra, aki hozta, minden baba labdajáték szeretett az ajándék. Szaloncukor, dísz és gyertya, nem ragyog, hadd szebben rajta. Ha az arcunkon nincsen árnyék, a szeretet az ajándék. Felhőtlen tekintetünk, egymásra néz, tiszta szemű, hogy sok-sok dísz, csupán szándék a szeretet az ajándék. Rendetettől várom. Gyere elől árad, bebék szarvából, szarvas a gantjából, röndölkedj a fiából, csendetjünk báránka, röndölkedj a fiából. Gyere lányom. Gyere lányom, készítsük el a karácsonyi asztalt. Édesanyám, miért? Az almából mindeszünk egy gerendet, akkor sokáig együtt maradunk. A mézes diótól, meg a fokhagymától egészségesek leszünk. Kipartogtad, durogtad, karikásos torral.
vad dírdul farkásos torral. Kitutulgat hosszú ökörszarvon, tíruljuk cifra ökörszarvon. Kikolompal csilingel, kolompal csendővel, klot-klot csingli, kolompal csendővel. Karácsonyi pásztorok, pásztorok, azok pattogtatnak, azok durrogtatnak, azok tutulgatnak, azok tűkölgetnek, azok kolompolnak, azok csilingelnek. Szörítik a kiskapukat, háborítják a kutyákat, házról házra járnak, pohárborért köszöntenek, kalácsért kántálnak. Adjon Isten jó estét e ház népének, köszönteni jöttünk karácsony békésen. Ahogy a csengő szó a nyájat kíséri, szabad-e pásztoroknak ide bejönni? Szabad, szabad, jöjjenek csak! Ebbék kimaradt a dermesztől hideg van. Na akkor kiáltok, gyere be öreg! Nem megyek, mert a falló kalácsot a hónom alá dugjátok. Dehogy is dugják, még ha akarnád se. Csak gyere be, öreg! Nem megyek, mert a kásás mazakat a fejemre borítjátok. Dehogy is borítják, még ha akarnád se. Van itt, aki megegye, csak gyere hát bátran. Mégis bemegyek, mert megvesz az Isten hideget, füstös kolbászos, kaszamentos jó estét. Már én is itt vagyok, bőrbundámon a ikeljuka, igen nagyok. Egész éjjel húztak, vontak a farkasok. 10, 20, 30 farkastól sem tartok, de
se féljenek. Lépek én a házba, azon kérelemmel, szabad-e bejönni ide Betlehembe? Szabad, szabad, jöjjenek csak! Betlehemben jártunk, égi csodát láttunk, mi nagy jó kedvünkben vígan furuljázunk. Induljunk az útra, menjünk Betlehembe, dicsérjük a Jézus keresztbe. Állj félre, barátok, asszonyok egyet! Nejem van az eszembe, mert nem van megyet. Induljuk az útra, menjünk Betlehembe, dicsérjük a Jézus, én énekem. Mit támoltál, pajtás? Én nem tudom. Fennak, fennak, tiszta ég, azon fényes csillagék.
Messze van még Betlehem. Sziasztok a hópihék, a fenyőfa óvi szép. Tűdököl a völgy fölött, csillagfénybe öltözök. Már a kormos éjleszállt, nincs lámpás, nincs holdsugár. Ki vigyázza merre jár, Gáspár menjél boldizsát. Adjon Isten minden jót, öt fattyúkon jó tojó.
Hú, ez megjárja,